Édesanyák, kedves nagymamák! Kis társaink nevében állunk most elétek. Olyan sokat tervezgettünk, készülődtünk napra. Igyekezett osztályunk aprai és nagyja. Hogy is tegyen, mit is tegyen, mit mutassunk szépen, hogy örömet szerezünk édesanyák néktek. Anyukáknak, nagybáknak szóljon most a köszönet, szép versekkel, kincsorokkal szerezünk nekik örömet. Már megjöttünk Veszprémre, anyád köszöntésére. Anyánk lénye mélységben, köszöntlek egészségben. Amennyi a zöld fűszál, égen a hány csillagját. Májusban a szép virág, annyi áldás szálljon rád. Eljött végre május, anyánk ünnepén. Köszönteni jöttünk mi most kert elé. Rózsaszegfű klipán orvona meg, szarkalán minden a tiéd. Édesanyám, nagymamám! Ó, a május csodaszép! Jó anyám, téged köszöntünk, te vagy ma minden örömünk. Én még soká mi velünk, maradj mindig mellettünk. Jóságod nem felejtjük el, hisz szívünk hálát énekel. Szépé tesszük életed, ígérjük most te neked. Ma köszönti minden gyerek, akit a legjobban szeret. Felveszi a szép ruháját, s felköszönti anyukáját. Ibolyákkal egy csokorba én is kicsi szívem hoztam. Szépen kérlek, vedd kezedbe, szereteted melengesse. Öröm ünnepe mai nap, drágám, mint a föld minden aranya, mert ma eljött ünnepelni hozzánk a sok édesanyja. Gyermeki szívünkben lángol ma a tavasz minden öröme, lelkünket végig dalra hevíti az anyai szeretet öröme. Legyen boldog minden anya, ki félti óvja gyermekét, nekünk hálánkkal a repüljön ma szerteszét. Mit jelent, hogy anyák napja, míg kicsi voltam, nem értettem, most már viszont jól tudom. Mi voltunk ott ketten, mikor megszülettem, anya volt az első, ki átölelt engem. Mikor járni tanultam, ő fogta a kezem, a beszédszavait az ő arcájával estem. Az oviba először anya jött velem, s hogy ott voltam játszani, ő sít helyettem. Tőle tanultam meg, mi az, hogy szeretni, türelmesnek, megértőnek lenni. És ahogy egyszer öreg lesz és fárad, én fogom helyettem megvetni az árat. Ágy a szélén nyúlva mesélek is mindig, hogy szép legyen az álom, amikor elalszik. Álmában is vedezem, hogy nagyon szerettem, jóságát és kedvességét sohasem el nem felejtem. Anyukám, de jó, hogy nem vagyok még nagyján. Elmondhatom versikémet most az anyám napján. Kerüljön el téged minden sötét bánat, bármerre menj, édes pillanat szálljon csak utána. El sosem maradjon munkád utalnak, vegyen körül a családi tűzhegy hűvű nyugalmak, szíved csordulási teljen meg örömmel, ezt kívánja a kicsilányod, hálás szeretettel. Elmesélném, miért szeretlek? Bízos testvére mondhatnám, köszönöm, hogy itt vagy nekem, édes, drága jó atyám. Aranybetűvel van írva, anyák napja nékem, nem a könyvben, nem az égen, a szívemben érzem. Kimondani, édesanyám, boldog tőle lelkem, szeretetet, mint lelkhullám, köti hozzá énem. Szíve lelke óriási, élő kincsek tára, nem köti a szeretetet, mindig nincs a
Boldog szívvel hoztam, szeretetem a szívembe színbe irasztottam. Szorgos, dolgos, azért negyem, gondoskodó, mindig vidám, legjobb anya a világon, mellette semmi hiányom, megérdemlik tiszteletem, és őnek is segítkezem, nagyon-nagyon szeretem, mégis sokszor megsértem, tudom, hogy nem vagyok értlen, de bocsássanak nékem, anyákat elként ezt kérem, nem haragszik belül értem. Hogy mit jelent ő nekem mindent a föld körökségei, jó barátom, menedékem, felnőtt korra például. Mindig újra gyögölő nékem, mint csillag a kerek égen, tiszta szívvel köszöntöm, hát szálljon rá, és sok-sok áldás. Este, ha letekszem, becsukom a szemem, álmomban anyukám megfogja a kezem, mint fészkéhez kis madár, hozzám újra. Álmosan ölelem, és ő simogat, rám nevet költöztem, kezdődhet a nap. Vidáman indulok én a suliba, szerető szíve el nem hagy soha. Tudom, hogy mindig csak értem fáradt, nagyon-nagyon szeretem én az anyukám. Rázoltam egy kicsi szíves, színes fiát, édesanyám anyát napja minden jót kíván. Szeretnék, ha mindig, csak mindig nevetni. Szeretnék, ha mindig nevetni. Mikor járni tanítottál, lehajoltál hozzám, azt súgtad drága kincsem, s megcsókoltad orcám, ölelgettél, csirógattál, ápoltad a lelkem, kedves szóval terelgettél, bármi rosszat tettem. Oly sok éjjel virasztottál, kívánságom lesve, álmot hozom mesény nélkül, sosem úgy keresem. Beszédre is tanítottál, szívesen mesélek, elmesélem el szép napon, hogy szeretlek téged. Ahogyan a barna mackó szeretni a mézet, édes, drága, jó anyáskám, úgy szeretlek téged. Ezáltal kis apró jellel tudattam, hogy érkezem. Számlálgattad a napokat, vajon mikor érkezem. Később aztán ágyam mellett álmodott egy szép dalod, hogyha néha nőfös voltam, karod lágyan ringatott. Míg napfény a fellebekkor, szivárvány a rég felett, úgy hittem szépen takadó, melengető fényedet. Akárhányszor születnék is, nem kellene más nekem, azt kívánom századszor is mindig végig velem. Kezemben egy kis virággal, tiszta szívből keltem, te vagyok a legdrágább anyuka a világon. Banyugalmat értelek. Megtanítasz minden jóra, lekintesz a napfényre, rajta kaptál búcsúskodáson, szemed vígat kacsítani. Ha estem felemeltél, egy puszét a sebemet, egy mozdulatot átadta a szeretet. Elmeséljem, miért szeretlek, bízd, azt estét mutatnám. Köszönöm, hogy itt vagy nekem, drága, édes anyukám.
de egy nap foci közben olyan nagyot estem, mindkét könyökömön meg is sebesültem. Csak ültem, zokogtam, potyogott a könnyem, ám akkor szólt egy hang. Éppen jókor jöttem, anya volt, ki mindig időben érkezik. Lehet bármi gondom, biztosan, hogy ő segít. Anya süt, anya mos, anya mindenhez ért, anyát úgy szeretem, nem adnám semmiért. Anyu! Anyu! Anyucikám! Anyucikám! Mamám! Mamám! Kórus énekli ezt a sokszor. Gyermekkórus, te némán hallgatod. Ennyi változott barkám. Drága nevezet, egyetlen, mint Szeretet! Nincs a gyermeknek olyan erős vágya, mint az anya őt a karjába zárja. Nincs is őrzőbb gondol az édesanyámnál, én becsül a szín szemes rugaránál. Nincs is annyi áldás, amennyi sok lenne, amennyit az anyja meg nem érdemelne. Én a mamikámat nagyon szeretem, ha akarom, a legjobb rétes süti meg nekem. Elvisz kirándulni, mesét mond este, kitisztítja a kis cipőmet, szép legyen reggelre. Tanít minden szépre, jóra, illedelmes igaz szóra, s mindenkinek büszkén mondja,
Várjuk szívünkre, készültünk-e mai napra, nektek szólt vers és nóta. Örömet, jóságot, meleg szeretetet, egészséget, derült, gondtalan életet. Teljes szívünkben kívánunk most nektek! Köszönjük!